Sziasztok, kedves nézőim és hallgatóim! Ez itt a Bakancsos határátkelő harmadik epizódja. Még mindig így a bemutatkozás résznél maradnék. Szeretném így az eddigi munkahelyemet összefoglalni, hogy idekint Ausztriában miket dolgoztam, milyen cégekkel, milyen dolgozni munkaközvetítőnél, milyen az átjárás, milyen a kapcsolatteremtésre a lehetőségek, amiket én ki tudtam használni. E körül szeretném ma ezt a mai adást forgatni. Na, rólam azt kell tudni, hogy én másfél éve, az most 2025 van, várjatok egy kicsit, akkor 2024 októberében kezdtem kint dolgozni. Az okaim között ugye főleg az anyagi dolgok voltak, ahogy ezt az első adásban meséltem is, kicsit részletesebben. Én sokáig úszóedzőként dolgoztam Szombathelyen. Imádtam azt a munkát, nagyon szerettem, és viszont a fizetésünk az annyira kevés volt, hogy nem tudtunk belőle megélni. Sajnos több ember is eljött arról a munkahelyről. Az a munka tempó és amit a gyerekek oktatása kíván, embert sajnos föl tudta emészteni az anyagi nehézség. Én is igazából húztam, ameddig tudtam, beszéltünk a vezetőséggel, megpróbáltunk mindent, és akkor utána jöttem én el onnan. Utána dolgoztam egy napelemes cégnél raktárosként, ahol ugye Magyarországon a napelem biznisz jól ment, amíg le nem stoppolták szinte teljesen a napelem dolgokat, így amikor én oda kerültem rá 2 hónapra jött az, hogy napelem stopp. Lényegében a meglévő munkákat lehetett befejezni, azon kívül újabb projektek nem voltak. Így ott tavaszra arra jutott a cég, hogy azokat az embereket, akiket a létszámbővítésnél fölvett, azokat ugye elbocsátja. És utána elkezdtem dolgozni kertészként, először vállalkozóként, pont gyümölcsfa szezon volt, nekem az teljesen feküdt, nem is volt rossz. Aztán utána beszéltem egy céggel, vagy hát alapítottak egy céget, és lényegében én lettem ott a szakmai vezető, kertészként, alkalmazottként. Igazából normális munkaidő volt, a fizetésem pedig hát mindennel együtt, mert amit tudtak, azt mindent odaadtak. Tehát ha SOS munka volt, akkor kaptam pluszt, hogyha ki tudtunk jönni Ausztriába, akkor is kaptam pluszt. Én ott a plusz bevételeimmel mindennel együtt 500 000 forintot cirka megkerestem egy hónap alatt. A feleségem akkor volt terhes, őt az utolsó évben ugye 100 000 forintot kapott havonta, és ez pont arra volt elég, hogy ilyen, ha nem volt semmi kiadásunk pluszba, akkor pont elég volt. Abban a pillanatban, hogy kellett már venni valamit pluszba, gondolok itt mondjuk egy telefonra, egy mosógépre, vagy akármi plusz volt, azt már nem tudtuk, azt a tartalékból kellett mindig kigazdálkodni, ami szépen lassan így fogyott, és akkor találkoztam egy emberrel, aki mondta, hogy jöjjek ki Ausztriába dolgozni, neki nemet mondtam, és utána kezdtem el beszélgetni azzal, aki már ugye többször hívott ki építésvezetőként, és azt mondta, hogy hozzá tudok menni. És akkor így kerültem ki. Volt egy lejfirma, egy munkaközvetítő, munkakölcsönző cég, amivel olyan kapcsolatban volt az ottani barátom, hogy annyit mondott nekik, hogy ezt az embert kérem, hétfőre papírozzátok le, és akkor hétfőn én mentem, papírokat kedden, szerdán hozta is az úriember, igazából minden így megvolt. Bécsbe jártunk ki, többen voltunk, változott igazából, folyamatosan jöttek új emberek, aztán többen lettünk, aztán kevesebben lettünk, és akkor így a munkaközvetítőnek igazából nem volt dolga.
erről a munkaközvetítőről azt kell tudni, hogy lényegében a fizetésen kívül tőle másra nem számíthattunk, de ez akkor nagyjából elég is volt. Azóta, ugye, mivel váltottam, már látom, hogy ez másként megy az igazi rendes munkaközvetítőknél, hogy mi megy máshogy. Ott napelemet szereltünk, ahogy ezt már mondtam az első podcastben, méghozzá ugye ott segédként voltam, de igazából a villanyszerelők is lényegében ugyanazt csinálták, mint mi, a vasszerkezetet mértük, raktuk, fúrtuk, vágtuk, igazából ez volt a munka, meg egy sráccal, hát hogyha vele számolok, akkor lehet, hogy több mint egy hónapig csak napelemeket vittünk föl a tetőre. Ilyen lapos tető volt, és akkor oda kellett fölrakni a napelemeket, hogy ugye a másik része a csapatnak azt tudja fölrakni őket, rögzíteni őket. Utána meg ugyanez volt lényegében a másik tetőn is. Tehát itt nagyjából egy fél évet töltöttem, ez igazából teljesen jó volt, heti 4 nap munka volt. A reggeli indulás 5 óra 10, és a hazaérkezés fél hét körül volt, de itt ugye voltak olyanok, hogy nem tudtunk már aznap más csinálni, hazajöttünk korábban, igazából ott ment minden, tehát meg lehetett beszélni mindent, magyar volt a csapat, magyar volt a vezető is, teljesen jó volt ott dolgozni, jó volt a munkahely légkör, viccelődtünk egymással, azon kívül is volt, hogy találkoztunk munkán kívül, mondjuk tény, hogy abból a csapatból 2 középiskolai osztálytársaim voltak, tehát így azért annyira nem meglepő. Aztán akkor ugye ott vége lett az építkezésnek, a 7-8-an voltunk ott azon az építkezésen, egy villanyszerelő, ugye ő csak így ideiglenesen jött át, ment is tovább, vagy hát vissza az eredeti helyére, és amikor elkezdett elfogyni a munka, akkor a Paul Leiter tovább küldött minket, 3-unkat először, egy másik építkezésre, a Zeibersdorfban volt, és ott tényleg igazából a villanyszerelés, tehát kábelhúzás, kábeltálca építés volt a feladat. Ez is igazából teljesen jó volt, ugye oda jött a csapatból még utána 3 tag, bocsánat, 2, és akkor ugye utána Szombathelyről négyen Szombathely Kőszegről 4-en jártunk, és akkor az úgy tele volt az autó, az úgy teljesen jó is volt, és nem is 3-an voltunk, bocsánat, 3-an voltunk, igazából mindegy is. A lényeg az, hogy onnét küldtek tovább engem először, meg az egyik villanyszerelőt, aki Sopronból járt, ugyanettől a lejfirmától volt ő is, és a munkaközvetítővel beszéltünk, hogy mi a helyzet. Ugye volt ígéret arra, hogy ennél a nagy villanyszerelő cégnél indul a következő projekt 1-2 héten belül. A maga sztori az úgy nézett ki, hogy először azt mondta szerdán az építésvezető, hogy hétfőn mi már másik építkezésre megyünk 2-en. Csütörtökön pedig már azt mondta, hogy mégsem, hanem 1-2 hét múlva indul a következő projekt, amire szüksége van ránk is, és visszaad minket addig a lejfirmának. Ez azt jelenti, hogy vagy talál neked a munkaközvetítő egy másik építkezést, vagy másik munkahelyet, vagy föléled a szabadságodat, és utána kijelent a cég. Ez azt jelenti, hogy megszűnik kint a munkaviszonyod. Ugye ez volt a legrosszabb forgatókönyv, ettől tartottunk, és akkor a munkaközvetítő mondta, hogy van lehetőség osztrák állami támogatásra, ami azt jelenti, hogy állási pénz néven futott ez a dolog, és hogy az alapbérünket kapjuk tovább, ugyanúgy, tehát így erre az 1-2 hétre miután elfogyott a szabadságunk, és akkor addig, amíg nem indul el a következő projekt, addig kapjuk az alapbérünket, és amikor indul, akkor ugye utána gyűjtjük tovább a szabadságot, meg megy tovább minden rendesen, a munkaviszonyunk végig megmarad. 10-én, szeptember 1-én küldtek el minket ugye erről a munkahelyről, az építkezésről,
és úgy nézett ki a dolog, hogy akkor 10-ig volt nekem elég a szabadságon. 10-én fölhívta a kollega a munkaközvetítőt, hogy biztosan van ez az állási pénz, minden rendben van-e, nem kell munkát keresnünk, nem küldenek el minket másik építkezésre, nincs-e valami más helyzet. A munkaközvetítő mondta, hogy nem kell aggódnunk, mert ez az állási pénz lesz, teljes mértékben minden rendben van, nyugodtan hátradőlhetünk. Én is otthon kertészkedtem, voltam a családdal, igazából mintha nem változott volna lényegében semmi, teljesen jó volt ez így. Na de, 10-én beszéltünk velük, amikor elfogyott a szabadság. 13-án kaptam az e-mailt, hogy 10-től ki vagyok jelentve. Ez azt jelenti, hogy 10-én megszűnt a munkaviszonyom ezzel a céggel, és igazából ennyi. Egyből ugye hívtam a munkaközvetítőt, hogy ez most akkor mi. Ott annyit mondott, ugye magyar kontakt volt ott is, annyit mondott, hogy hát figyelj, a villanyszerelő cég a köcsög, mert hogy nem mondja el, hogy mikor indul a következő projekt, ha meg nem tudják pontosan, hogy mikor fog indulni a következő projekt, akkor így nem jár ez az állási pénz sem. Ugye én kérdeztem, hogy most akkor ebből mi volt, aztán végül is ott ködösítettek, meg hasonlók, hogy ezt miért nem lehetett előbb elmondani, mi volt ezzel, meg hasonlók. Igazából ott vége is lett a történetnek, és akkor ugye mi történik? Ilyenkor az ember elkezd munkát keresni. Ugye a volt kollégák közül nem mindenki volt ugyanettől a munkaközvetítőtől, nem voltak más munkaközvetítők is, akikhez ugye, tehát fölhívtam a srácokat, adtak nevet, telefonszámot, és ugye mindegyiküket fölhívtam. Ugye itt már németül kellett beszélnem, tehát fölkészültem, írtam magamnak kérdéseket, válaszokat, mit fogok mondani, kitől kaptam a számát, hasonlókat összeírtam magamnak, ezt tudom nektek is tanácsolni, és akkor így mentem. Igazából 4 vagy 5 munkaközvetítőt is fölhívtam. Ugye mindenhol az volt, hogy majd keresnek, hogyha van munka. Alapvetően ugye hetente ugye igyekeztem őket visszahívni, de nem nagyon volt semmi. Utána volt az, hogy AMS.at, állásbörze ausztriai oldala, ott is elkezdtem nézegetni, küldtem az önéletrajzot már boldog-boldogtalannak, igazából lényegében mindenkinek küldtem önéletrajzot, aki picit is szóba jött, tehát hogy az a munka nekem jó lehet, hogy fölvennének. Talán tehát ha 30-at kiküldtem, akkor lehet, hogy keveset mondok, 2 helyről jött vissza olyan visszajelzés, hogy nem engem választottak, a többi helyről még csak ennyi sem. Volt olyan hely, ahol még az önéletrajzomat is bevitte ismerős, írtunk e-mailt is, minden keresnek munkaerőt, és akkor abból sem lett semmi. És akkor itthon kerestem közben munkát, vagy hát nézegettem, hogy milyen lehetőségek vannak. Úgyhogy tudtam, hogy nem sokára visszamegyek Ausztriába, vagy amint lehet visszamegyek Ausztriába, egy ilyen fix munkahelyet, meg ismerősnél munkahelyet nem akartam. Tehát olyan helyet, ahol hosszabb időre terveznék. És akkor egyik ismerősöm szólt, hogy van egy ismerőse, akinek van egy napelemes cég, akik Ausztriába dolgoznak. Fölhívtam a céget szerda este, mikor lehet kezdeni, mi a helyzet, mondta, hogy holnap tudok kezdeni, mondom, jó, mi az összeg, 10 eurós órabér, mondom, jó, hát ugye eddig több volt, de hát jó, osztalékbejelentés, persze. Na másnap reggel mentem dolgozni, telephelyen találkoztunk, adtam az elkártyámat az osztalékbejelentéshez, annyit kérdezett a főnök, hogy ezt minek adom, hát mondom azért, mert mondtad, hogy osztalékbejelentés, hogy ő ilyet biztos, hogy nem mondott. Hát mondom, dehogy nem, hát neki nincs is magyar osztrák cége. No jó, hát akkor milyen szerződésem lesz, vagy miről van szó. És akkor mondta, hogy délutánra ott lesz a szerződés. Persze nem volt ott, a napelemszerelés volt az is, vagy az a munka is, úgyhogy igazából nem volt. Olyan nehéz, kiártunk Ausztriába, másfél hét múlva megkaptam a magyar minimálbéres bejelentésemet, utána jöttünk Magyarországra dolgozni, mert ott vége lett kinti projektnek Grác mellett. Aztán Magyarországon már nem annyit fizetett, hanem nagyjából a felét, akkor nem tudom, tehát ott igazából már a hócipő tele volt, meg úgy nem is az
Tehát a srácok normálisak voltak ott is, de maga ez az egész kis magyar valóság arcon csapott, és akkor ott 3 hét után fölmondtam. És pénteken, és hétfőn hívtak, hogy kedden kezdhetek itt a Pinkafeldi építkezésnél, az egyik munkaközvetítő, akit ugye kerestem, tehát akivel fölvettem a kapcsolatot, és akkor itt tudtam elkezdeni dolgozni. És ez a munkaközvetítő lényegében másnap már ott volt a munkaruhával, kaptam bakancsot, nadrágot, a kabátot, igazából egy csomó mindent. Az első időszakban fölhívtak hetente, hogy akkor minden rendben van-e, kell-e valami, jók-e a kollégák, jó-e a távolság, nem túl sok, minden rendben volt. És ugye most ez a munkaközvetítő, akinél most is vagyok, ugye itt ezen az építkezésen vége lett a projektnek, vagy hát nem is az, hogy vége lett, csak már kevés munka van, és ugye először a munkaközvetítő segédet küldik tovább, érthető módon, és akkor én voltam, akit ugye most tovább küldtek. Alattam, amíg ott voltam, az a fél év alatt 3-4 segéd fordult meg, tehát nem azért küldtek el szerencsére, mert nem jól dolgoztam, de most már nem tudott várni tovább, meg azért pozitívan búcsúztunk el, meg azt mondom, hogy lett 2 új barátom is, megismertem nagyon sok embert, így ez jó volt, és akkor így került sor erre a dologra, hogy most éppen egy új kis cégnél vagyok, erről még annyira nem tudok mesélni, mert még eléggé új a dolog, ez a második hetem, ami most van, és még eléggé fura az egész. Majd erről is szervezek egy adást csinálni nektek, hogy milyen a különbség a nagy és a kis cég között. Majd meglátjuk, hogy ez hogyan megy. Ha nem megy, akkor szólunk a munkaközvetítőnek, és keresünk valami megoldást. Először a céggel szeretnék beszélni. Na, aztán akkor igazából az időnek a végére értünk, a mai podcastre, úgy érzem, már nem kéne többet mesélnem. Na, ez volt a negatív élmény lényegében egyik munkaközvetítővel. Ez sajnos előfordulhat igazából akárkivel. Maga a munkahelyekkel egyikkel sem volt gond, ahova kiközvetítettek eddig. Igaz, hogy az első 2-t azt a barátom szerezte, de azóta ez az új munkaközvetítő viszont úgy érzem, hogy jól csinálja a dolgokat. Akinek kell esetleg van ezzel kapcsolatban kérdése, annak tudom majd mondani a nevét kommentek között, vagy esetleg lehet üzenetet írni. Nem tudom, hogy megy ez a Spotify-on vagy a YouTube-on. Na, hát akkor mára én ennyit terveztem. Aztán akkor legközelebb holnap innét folytatjuk, addig is minden jót kívánok mindenkinek. Ez volt a bakancsos határátkelő mai adása. Sziasztok, minden jót!